Sziasztok! Szálka Gergő vagyok, és a mai órán egy rövid vinyasa-flow típusú gyakorlást fogok nektek mutatni. Az óra egy félórás verziója annak, amit a Sála Budában tartok, 1 és 1/4 óra. Az ott lehet azért igazán átélni, amit a jóga tud adni. De azért, ha akarsz gyakorolni, vagy egy kicsit erősíteni, akkor ez is jó tud lenni. Arra foglak kérni, hogy állj Tadaszanába, ez egy hegytartás álló póz. A lábfejednek a külső élei legyenek egy párhuzamosak, egy picit hajlítsd be a térdedet, inkább állok így oldalt, hogy jobban lásd. A csípődet húzd föl, bordakosarat elejét engedd le, a bordáid jöhetnek egy picit hátrafele, a fejeddel nyújtózz föl, kezeddel nyújtózz, lenézd magad elé, becsukhatod a szemedet, és arra foglak kérni, hogy minél lazábban állj most ebben, laza és aktív legyen ez a póz. Minden póz az ászanáknál is keresd ezt, hogy legyen valami lazaság benne. A tanárom Judit azt szokta mondani, hogy neki is van egy tanára, aki azt szokta mondani, hogy akkor jó az ászanád, vagy akkor csinálod jól a gyakorlást, ha tudsz közben énekelni. Úgyhogy most erre gondolhatsz a mai nap is, majd hogy mindig próbáld ki gondolatban esetleg, hogy tudsz-e közben énekelni, és ha nem tudsz, akkor csinálj kevesebbet. Ha megvan a tadászanád, akkor arra foglak kérni, hogy kezdj el előre-hátra billegni. Először vidd a testsúlyodat a sarkadra, aztán a talpad elejére, és csináld ezt egy picit, és keresd meg majd azt a pontot, ahol a legkevesebb energiabefektetéssel meg tudsz állni, és egy kicsit állít meg, és figyelj arra, hogy mi az, amit még kell csinálni, és van-e valami, amiből lehet kevesebbet. Mindezt úgy, hogy a tadaszanád megmaradjon, ne ess össze, ne ess el. Majd ha ezt befejezted, akkor arra foglak kérni, hogy emeld fel a kezedet magad elé, aztán lassan engedd le. Ezt csináld meg még egyszer. Majd legközelebb, amikor felemeled a kezed, akkor gyere lábújhegyre. Aztán engedd vissza magad. Kicsit tehetsz bele ebbe valamilyen táncszerű mozdulatokat, hogy ne csak úgy ilyen uncsi legyen, mint tornaórán. Majd következőleg, amikor leengeded a kezed, akkor fordítsd meg így a kezedet, és jöhetsz hátul vissza. Most már nem kell fölállnod lábújhegyet, csináld meg néhányszor ezt a mozdulatot. Kicsit mozgasd át a vállad. Majd állítsd meg a kezédet úgy, hogy a mellkasod előtt van, és belégzésre nyújtózz meg, és kilégzésre a bal válladdal jöhetsz fel, jobb válladdal jöhetsz le. Kinyithatod a kezedet, majd arra foglak kérni, hogy gyere át a bal lábadra, jobb lábadat emeld föl, és egy picit tartsd meg ezt a pózt. Arra figyelj nyilván, hogy egyensúlyozz. Azt a lábadat, amin állsz, azt nyugodtan behajlíthatod. És a másik, amire kérlek, hogy figyelj, hogy hátul a derekad, az legyen egyenes, húzd ki a derekad, vagyis, hogy ne legyen olyan a hátad, mint egy banán, hanem szép egyenes legyen a hátad. Majd tedd le a lábad, emeld fel a kezed, és jöhetsz a másik oldalra. Ugyanezt fogom kérni tőled. Nem kell nagyon fölemelned most még a lábadat. Lehet, hogy a lábújhegyed le is ér, és fölemelkedsz. Inkább arra figyelj, hogy a hátul a derekad legyen kisimítva, legyen egyenes.
Majd tedd le a lábad, jöhet a másik oldal, és most foglak arra kérni, hogy emeld fel jobban a lábadat. Emeld fel a lábadat minél jobban, és nézd meg, hogy ez milyen érzés. Jöhet följebb a lábad nyugodtan, majd tedd le a lábadat, és jöhet a másik oldal. Emelj följebb a lábaddal, úgy. Meg tudod tartani magad, figyelj, koncentrálj. Figyelhetsz arra, hogy mit kell csinálnod a talpaddal ahhoz, hogy ez így ilyen szépen megmaradjon. Emeld fel a kezed, kilégzésre engedd le, majd belégzésre megint nyújtózz föl. Emeld fel a jobb térdedet, és a karjaiddal csavarj úgy, hogy a jobb kezed van hátul, bal kezed van elől. Nézhetsz előre vagy oldalra, keresd meg egy pontot, az nagyon sokat segít az egyensúlyozásban, vagy nézhetsz hátra, hogyha ez neked jól megy, vagy csukd be a szemed, az a legnehezebb. Majd lassan gyere vissza, középre tedd le a lábad, jöhet a másik oldal, és itt is csinálj meg ugyanazt, amit az egyik oldalon. Mi segít az egyensúlyozásban? Egyensúlyozásban az segít, hogyha azt a lábadat, amin állsz, azt egy picit behajlítod. Próbáld ki, hogy jobban behajlítod, kicsit kinyújtod. Persze az is segít, hogyha a talpad aktívan dolgozik. Gyere vissza, engedd le a lábad, lépj a szőnyeged elejére, belégzésre rajzolj egy nagy kört, kilégzésre hajolj meg, kérlek. Gyere félmagasságba, kicsit maradj így, húzd ki a hátadat. Csináltad azt, hogy a kezedet nyomod az alsó lábszáradhoz, és ezáltal meghúzódik a hátad, majd vidd hátra a testsúlyodat, hajolj meg, és lépj hátra, tedd le a térded, és tedd le, és gyere egy négykézlábtartásba. Itt a négykézlábtartásban először csinálunk néhány cicát, belégzésre nyújtózz előre a fejeddel, kilégzésre csinálj egy nagy cicahátat, belégzésre tehénpóz, vagy homorú cicahát. Ebből is csinálj meg néhányat. Amikor csinálod a nagy domború cicahátat, jól nyom bele a kezed a matracodba, egy kicsit belemarkolhatsz a matracba a kezeddel. Érezd azt, hogy a köldököd közeledik a gerincedhez, amikor pedig homorítasz, akkor próbáld meg azt, hogy a mellkasod közelíted a kezeidhez, vagy olyan, mintha így előre akarnád tolni a mellkasodat. Majd lassan fejezd be ezt a mozgást, és arra foglak kérni, hogy a bal kezedet emeld előre, jól nyújtózz vele meg, mintha el akarnál érni valamit. Nézhetsz előre, de nézhetsz a két kezed közé is. Majd óvatosan emeld fel a jobb lábadat hátra, és most arra foglak kérni, hogy arra figyelj, hogy a medencéd, itt ez a része a medencédnek ne emelkedjen föl, hanem a medencéd maradjon vízszintes. Rátelted a kezedet, ellenőrizheted a kezeddel, hogy milyen, és úgy emeld fel a lábadat, hogy a medencéd nem fordul el. És tartsd meg egy kicsit ezt a pózt. Maradj így. Jól nyújtózz előre a kezeddel, nyújtózz hátra a lábaddal, majd tedd le a lábad, tedd le a kezed, és jött a másik oldal. Hozz a gerincedet semleges helyzetben, nyújtózz előre a jobb kezeddel, nyújtózz hátra a bal lábaddal. Emeld fel a bal lábadat úgy, hogy a medencéd nem fordul be. Ez nehéz, erre külön figyelj oda, kérlek. Picit maradj így, tedd le a kezed, tedd le a lábad,
és picit meghintáztathatod a csípődet, lehet, hogy egy kicsit annyira koncentráltál, hogy egy kicsit ott megerőltetted, vagy begörcsölt a medencéd. Majd arra foglak kérni, hogy most megint hozd a derekadat, hátadat egy semleges helyzetbe. Emeld fel a jobb lábadat, de úgy, hogy arra figyelsz, hogy a medencéd nem mozdul el. Tehát csinálj ilyen kis köröket a lábaddal, de arra figyelj most nagyon, hogy ezt a csípődből csináld ezt a mozgást, és ne a derekadból. A derekad a egyik legmozgékonyabb része a gerincednek, és ezért hajlamos vagy azt használni, ahelyett, hogy a csípődet mozgatnád meg. Közben megfordítottam az irányt, tedd le a lábad, és jöhet a másik lábad. És megint figyelj arra, hogy a csípőd ne mozogjon, illetve a medencéd ne mozogjon, főleg ne innen a gerincednek az alsó részéből, hanem inkább a csípőd miatt mozduljon meg a lábad. A csípő izületben mozogjon a lábad. Majd lassan fejezd be ezt a mozgást, gyere vissza 4 kézlábtartásba, fújt ki magad, vegyél egy nagy levegőt, nyújtózz előre a nyakaddal, majd kilégzésre csinálj egy nagy cicahátat, majd lassan engedd le a fejedet a két kezed előtt, le is teheted a földre, vagy rögtön csusszanj, előre is feküdj le. A két kezed, ha jól csináltad, akkor inkább a derekadnak a puha részénél van, kicsit följebb, mint a medence csontod, és várd a belégzésre, egy picit emeld föl, a mellkasodat kilégzésre engedd le. Ezt is csinálj meg néhányszor, saját ritmusodban. Figyelj arra, hogy a légzés indít, és aztán jön az emelés. Ha nagyon könnyű ez neked, akkor arra is figyelhetsz, hogy először indul a légzés, aztán a hasad egy picit hozzáér a földhöz, és akkor indítod a mozgást. Hogy lassan fejezd be ezt a mozgást. Következőleg, amikor belégzéssel indulsz fölfelé, gyere vissza egy 4 kézlábtartásba. Lépj előre a kezeiddel, és gyere fel egy lefele néző kutyába. Lefele néző kutyában egy kicsit sétálhatsz, majd arra foglak kérni, hogy sétálj hátra a kezeddel, és itt a szőnyeget hátulján tedd rá a combodra. A törzsödet lógasd le a fejedet, fogd meg az átellenes könyökeidet, és csak így lógasd magad, és érezd, ahogy nyúlik a gerinced. Érezd, hogy közelebb kerülsz a földhöz. Tedd le a kezed, és arra foglak kérni, hogy guggolj le. Itt fogunk játszani egy kicsit. Először gyere hátra a sarkadra. Segíteni fog, hogyha előre rakod a kezed, akkor jobban tudsz egyensúlyozni. Majd gyere megint a lábújhegyre, és most nagyon lassan állj föl. Nagyon-nagyon lassan állj föl. Ha fölálltál most már, akkor túl gyors voltál. Gyere a kezeddel, nyújtózz fölfelé, és maradj így. Egy nyújtózó, lábújhegyen álló póz. Majd lassan engedd vissza magad. Fele olyan gyorsan mozog, mint hogy följöttél.
Vidd át a testsúlyot a bal lábadra, és jobb lábadra lépj előre egy picit. És gyere egy térdelő támaszba. Jobb lábad lent van a földön, bal lábadnak a térde van lent a földön. Megtámaszthatod a matraszoddal a térdedet, hogy egy kicsit puhább legyen, és arra foglak kérni, hogy gyere egy előre-hátra, hintázz előre-hátra. Majd lassan arra foglak kérni, hogy a két kezedet tedd le a lábad két oldalán, emeld fel a térdedet, lépj hátra, és gyere egy deszkába. Tartsd meg van itt ebben a deszkában, egy picit hintázhatsz, csinálsz kis köröket. Egyik irány, másik irány, vagy nem vissza egy lefele néző kutyába. Kicsit fújt ki magad, keresd meg a légzésedet, vegyél el nagy levegőt, kilégzésed végén lépj, sétálj, vagy ugorj a kezeid közé. Belégzés félmagasság, kilégzés hajolj meg. Belégzés, söpörd végig a padlót, tedd a kezed a szíved elé, rajzolj egy nagy kört. Alázatosan hajolj meg. És maradj így egy kicsit. Fogd meg a kezedben a másik oldalon lévő könyöködet, és hagyd, hogy lógjál. A térdedet nem kell kinyújtani, csak annyira, hogy a törzsed és a combod összeérjen. Hagyd, hogy a gravitáció húzzon lefele, majd tedd le a kezed, lépj hátra, és sétálj hátra. Megint arra foglak kérni, hogy guggolj le, és nagyon óvatosan, nagyon lassan állj föl a lábaddal, úgy, hogy a kezed nyújtózik a fejed fölé, majd engedd magad vissza, tedd a kezed a szíved elé, belégzésre nyújtózz meg, kilégzésre csavarj balra. Ha itt is maradhatsz, vagy kinyithatod a kezedet, majd gyere vissza, súgd be a kezed, gyere át középre, a fejeddel egy kicsit nyújtózz meg fölfelé, majd gyere a másik oldalra. Itt is maradhatsz, vagy kinyithatod a kezedet. Majd gyere vissza. Megint tedd a fejed fölé a kezedet, és lassan gyere lábújhegyen állásos nyújtásba. Egészen lassan megint ülj vissza. És most arra foglak kérni, hogy a jobb lábadra vidd át a testsúlyodat, és óvatosan lépj előre a bal lábaddal. Lehet, hogy kiteszed a kezed oldalra, hogy keresd meg azt a kéztartást, ami a legjobban segít ebben. Majd tedd csípőre a kezedet, lefektetheted a lábfejedet hátul, vagy maradhat így állva, és igazából mindegy. Itt figyelj arra, hogy a csípőd vízszintes legyen, amennyire lehet. Valószínű, az lesz a természetes állapot, hogy a bal oldalán egy kicsit följebb van. Majd tedd le a két kezed a lábad két oldalán, emeld fel a térdet, lépj hátra, és maradj egy kicsit a deszkában. Deszkában jól markold meg a kezeiddel a földet, és figyeld meg, hogy áll a csípőd. Hol van a csípőd, ne legyen se magasan, se alacsonyan. Csinálhatod azt, amit már tanultunk, hogy a merencéden, meg az alját, vagy az elejét, azt húzod magad elé fölfelé. Olyan, mintha lenne egy cipzárod, és azt felhúznád.
Majd told hátra magad lefele nézzél kutyába, és egy kicsit fújt ki magad. Leteheted a térdet, jöhetsz egy babapózba, vagy maradj egy lefele néző kutyába. És lélegezz hasi légzéssel. Figyeld, hogy a köldögöt hogyan mozog a hasadon. A lefele néző kutyában az a lényeg, hogy a csípőd legyen minél magasabban, nem kell kinyújtani a lábadat, nem kell letenni a talpadat. De ki is próbálhatod, hogy milyen. Úgy, hogy közben a csípőd magasan van. Majd sétálj vissza a kezeddel a lábad elé, hajolj meg, guggolj le, és megint arra foglak kérni, hogy vidd át a testületet a bal lábadra, óvatosan lépj előre, és egy jó nagyot kéne előre lépned, de nem baj, mert megigazíthatod később is, és gyere egy térdelő állásba, majd innen emeld fel a térdedet hátul, és tedd le a sarkadat egy kettes harcosba. Egy picit hintáz a csípőddel, csinálsz mindenféle köröket a csípőddel, kicsit megmozgathatod, hogy milyen, ha egy picit máshol van, mint ahol mindig szokott lenni. Majd gyere, vedd fel a pószt, hagyd is be a térdedet, de a térded ne előzze meg a lábadat. A hátsó lábadat jól nyom bele a szőnyegedbe. Az első lábadnak a sarka, az mutasson a hátsó lábad bal tévének a közepére. Jobb kezedet tedd előre, bal kezedet hátra, nézz előre. Majd vegyél egy nagy levegőt, jobb kezeddel emelkedj föl, bal kezeddel nyújtózz hátra, kilégzés, gyere vissza, belégzés, bal kezeddel nyújtózz föl a fejed fölött előre, és megint gyere vissza. Ebből csinálj meg még egyet. Kilégzésre mindig középen, vagy belégzésre valamelyik oldalodat megnyújtóztatod. Majd te csípőre a kezedet, és jöhetsz egy picit előrébb. Csinálj egy párnát a kezedből, a fejednek, tedd bele a fejedet, a bal kezeddel nyújtózz hátra, és a bal lábadat elkezdheted emelgetni fölfele. Nézd meg, hogy meddig tudsz elmenni. Majd lassan egy picit hajlíts be a jobb lábadat, és jöhetsz a félholtartásba. Leteheted nyugodtan a kezedet, vagy egyensúlyozhatsz úgy, hogy nincs szedne kezed. Néha a kezeddel megtámadhatod magad, ha kibillensz az egyensúlyodból. Figyelj arra, hogy a köldököd a szőnyeg oldalra fele nézzen, és amennyire lehet, a medencéd az legyen függőleges. Majd lassan fordulj át egy hármas harcosba. Ez jó nehéz lesz, de meg tudod csinálni. Vagy ha nem, akkor támaszkodj meg a kezeddel. Innen arra foglak kérni, hogy a bal térdeddel gyere a mellkasodhoz előre, kezeddel gyere föl, tedd csípőre a kezedet, és egy kicsit hozz oldalra a lábadat, majd hozz vissza középre. Ezt csinálj meg még kétszer. Majd állítsd meg ezt a mozgást, húzd magad elé a lábadat, jól öleld át, és tedd le a földre. Belégzésre rajzolj egy nagy kört a kezeiddel, kilégzésre óvatosan hajolj meg.
Belégzésre gyere félmagasság, kilégzést tedd le a kezed, lép hátra, jöhet egy csaturanga, belégzés felfele néző kutya, kilégzés, lefele néző kutya. Sétálj hátra a kezeiddel a lábadhoz, hajolj meg egy kicsit, kezeddel fogd meg az átellenes könyöködet, és hagyd lógatni egy kicsit a törzsedet, hagyd nyúljon. Ilyenkor a gravitáció segít széthúzni a csigolyáidat. És most játszhatsz azzal, hogy egy picit jobban kinyújtod a lábadat, de figyelj arra, hogy a törzsed és a combod összeérjen. Majd lassan tedd le a kezed, guggolj le, óvatosan, és most a jobb lábadra vidd át a testsúlyodat, és egy nagy lépéssel lépj előre. Óvatosan tedd le a térdedet, picit hintázhatsz, mert gyere egy kettes harcosba, tedd le hátul a sarkad, igazítsd meg úgy a medencédet, hogy vízszintes legyen, ehhez lehet, hogy az kell majd, hogy a jobb oldalát egy picit leengeded. A medencédnek ezt a részét nem kell hátra tolnod, nyugodtan engedd előre, mert ha hátra tolod, akkor csak összenyomod itt hátul az izületeket. Kezdj el hintázni, majd engedd bele magad a kettes harcos pózodba. Bal kézzel gyere előre, jobb kézzel gyere hátra, belégzésre, bal kézzel gyere föl, jobb kézzel nyújtóz hátra, kilégzésre gyere vissza középre, és belégzés nyújtóz a jobb kezeddel a fejed fölött, előre, gyere vissza, ebből csinálunk még egyet. Közben figyelj arra, hogy a térded az nyugodtan be lehet hajlítva jól. Állítsd meg ezt a mozgást, egy csípőre a kezed, lép közelebb a hátsó lábaddal, csinálj egy kis párnát a kezedből, a jobb kezeddel nyújtóz a lábad mellett, hátra, és kezd el emelgetni a jobb lábadat fölfele. Az előlévő lábadat nyugodtan hajlítsd be, amin állsz, a hátsó lévő lábadat, hátul lévő lábadat, bocsánat, az pedig jól nyújts ki, és széthúzhatod a lábujjaidat. Ez segíteni fog az egyensúlyozásban. Maradhatsz így, vagy jöhetsz egy félhold tartásba, leteheted a kezedet, de lehet, hogy jobban jársz, ha nem teszed le a kezedet, hanem inkább figyelsz az egyensúlyozásra. Majd lassan fordulj át egy hármas harcosba, és a jobb térdedet hozd a mákos elé, kezeddel gyere föl, majd hajlítsd be a lábat, tehát csípőre a kezed, és jöhet ki oldalra a combod, és nézd meg, hogy milyen jól egyensúlyozol. Majd húzd magadhoz a jobb lábadat, öleld át, szedd le a lábadat, rajzolj egy nagy kört, hajolj le, belégzésre gyere felmagasságba, kilégzésre gömbölyödj össze, jöhet a csaturanga, belégzés, felfele néző kutya, kilégzés, lefele néző kutya. Keresztelezd a lábad, ujgorj közelebb a kezeidhez a lábaddal, ülj le, fogd meg a combodat, óvatosan engedd le magad, és arra foglak kérni, hogy először a bal lábadat szorítsd magadhoz, úgyhogy jobb lábadat jól kinyújtod előre, majd cserélj. Jobb lábadat szorítsd magadhoz, és bal lábadat
Nyújts ki. Majd emeld fel mind a két lábadat, és mind a két kezedet, és óvatosan engedd le a bal lábadat, úgyhogy mondtotálj meg, ahol még nem ér le. Gyere vissza, és jött a jobb lábad. És ebből is csinálj meg néhányat. Majd amikor mind a két lábad fönt van, akkor állítsd meg ezt a mozgást. Csinálj egy Káli mudrát a kezedből, és belégzésre vidd a kezed a lábaid bal oldalára. Majd engedd vissza le, és jött a jobb oldal. És ebből is csinálj néhányat. Vagy ha mind a két oldalra megcsináltad néhányszor, akkor engedd le a kezédet magad mellé, engedd le a lábaidat. Úgy tedd le a lábaidat, hogy az alsó lábszárad nagyjából merőleges a szőnyegedre. Ezt úgy ellenőrizheted, hogy ha kinyújtod a jobb kezedet, akkor pont elérted a sarkadat, és arra foglak kérni, hogy jól nyom bele a talpadat a földbe, a szőnyegedbe, és próbálj meg fölemelni a farokcsontodat és a kerescsontodat, aztán tedd vissza. Aztán még egyszer, és aztán jöhetsz egy alacsony hídba. Szépen lassan emeld föl a csigolyaidat a földről. A vállodnál, a lapockáiddal sétálj közelebb, úgy, hogy a két lapockák közötti rész a hátadon nem érjen le a földre. Érezd azt, hogy a lapockáidon állsz, és kezeddel csinálhatsz ilyen ablaktörlő mozdulatokat, vagy összekulcsolhatod magad alatt. Majd lassan, óvatosan, ahogy följöttél, úgy is engedd le magad, csigolyáról csigolyára, húzd fel a lábaidat, gördülj össze, csinálj egy ilyen kis gombócot magadból, és gurulhatsz jobbra-balra, vagy előre és hátra. Csinálj még valamit a gyakorlás végén, amit szoktál. Lehet, hogy szoktál egy boldog babát, vagy valamilyen csavarást még, ha az nem volt elég, amit csináltunk az órán. És utána lassan helyezkedj el egy savaszanába, egy hullapózba, egy fekvés pózba, egy rövid relaxációra. Arra foglak kérni, hogy ha nem kényelmes neked letenni a lábadat, akkor a térded alá tegyél egy párnát, de mindenképpen úgy helyezkedj el, hogy el tud engedni az izmaidat. Arra foglak kérni, hogy figyeld egy picit a légzésedet, lassítsd le a légzésedet. Engedd, hogy a légzésed magától menjen, ne erőszakold. Lélegezz hasi légzéssel. Ezt úgy ellenőrizheted, hogy a bal kezedet ráteszed a mellkasodra, jobb kezedet mondjuk a hasadra. De aztán gyere vissza savaszanába. Mai órán egyensúlypózokat csináltunk. Ehhez nyilván kell egyensúlyozni, de azért az sem árt, hogyha a lábaid erősek, hogy van valamilyen erő a lábaidban, és meg tudod magad egy lábon tartani,
Ez egyébként nagyon hasznos, akkor is, hogyha már elmúltál 20 éves, vagy 30, vagy 50, vagy 60. Nyugodtan csináld, nem, ettől bajod nem lesz. Ha elveszed az egyensúlyodat, akkor leteszed a lábadat, vagy a kezedet. Ezt a reflexet egyébként érdemes gyakorolni is, mert megvédhet. Akkor, ha véletlenül esel el, nem direkt. Kicsit sétálj végig a testeden, figyeld meg, hogy milyen érzés van most benned, hogy elfáradtál-e, vagy tök könnyű volt. Érezd le, hogy hozzásimulsz a földhöz, érezd le, hogy megtart a föld, és most nem kell azon erőlködned, hogy hogyan fogod magad megtartani. Lassan fejezd be ezt, így is maradhatsz, megállíthatod a videót, vagy lassan húzd fel a lábaidat egyenként, óvatosan gördülj át az egyik oldaladra, és a kezed segítségével óvatosan ülj fel egy törökülésbe, vagy bármilyen kényelmes ülésbe, ami neked kényelmes. Arra foglak kérni, hogy húzd ki a gerincedet, megint megpróbáld meg elérni a fejtetőddel a plafont, tedd a kezed a szíveidhez, tedd a hüvelykujjadat a mellkasodhoz, nyisd ki a mellkasodat, vegyél egy nagy levegőt, és köszönd meg magadnak, hogy rászántad ezt a kis időt arra, hogy saját magaddal foglalkozzál, hogy remélhetőleg ez idő alatt tudtál figyelni a saját testedre, és hallgattál a saját testedre, de egy picit kimozdítottad a komfortzónájába. Remélem hasznos volt. Sziasztok!